A munka nemesít. A munka tette emberré az embert. A munkanélküliség tehát szörnyű állapot. Aki elveszíti a munkáját, a segítségre szorul. Nem könnyű megfelelő állást találni, és vannak vidékek, ahol alig lehet munkát kapni egyáltalán. A számlákat és a kenyeret azonban ki kell fizetni, akár van munka, akár nincs. Nem jó érzés, ha bárki éhezik és fagyoskodik Magyarországon. Ezért a munkanélkül maradottakon segítünk. A dolgozó polgárok adójából segélyt kapnak. Bárkivel megeshet, hogy elbocsátják. Vagy csődbe megy a vállalkozása, vagy belecsap a villám a taxiába. Ilyenkor minden fillér számít. Segíjen élni, keserű kenyér. Az a pár tízezer forint épp csak a nyomorra elég, de ennél is nagyobb tragédia, ha az ember megszokja a nyomort, és sötét gondok közt hevél. Szotyolázik, nézi a tévét nap mint nap, és minél tovább van munkanélkül, annál nehezebb megmozdulnia. Ha automatikusan megkapja a segélyt, akkor feladja a harcot. Ráadásul, ha kapna is valami munkát, a segély és a minimálbér között alig van különbség. Így a lustálkodás és a munka között csak pár ezer forint a differencia. Segítünk azoknak, akik elvesztették munkájukat, de a segítség nem csak pénzt jelent, hanem bátorítást is. Ha a munkanélküli segély még jár néhány hónapig akkor is, ha a segélyezett közben elhelyezkedett, akkor neki megéri munkát keresni, hiszen megduplázódik a jövedelme, és ha tudja, hogy nem élhet élete végéig segélyen, akkor nem üldögél összetörve egy helyben, hanem új munkát keres. Nem jó rendszer az, amiben meg lehet élni semmit tevéssel. Nem hagyhatunk éhen halni senkit, de az sem, hogy tétlenül tengődjön. A segély azért van, hogy megkönnyítse a munkakeresést, nem azért, hogy helyettesítse.